Szakította a Pat Cortina Ted Sator és Kevin Primő fémjelezte tengeren túli edzővonulattal a Szapa-Fehérvár AV19. A fehérvári klub mai napon szerződést kötött a cseh Jan Nelibával. A szakvezető hazájában 3, Szlovákiában 1 bajnoki címet szerzett, így remek ajánló levéllel érkezik a Szapához. Jan Neliba kérdésünkre elmondta, az elmúlt hetekben kiemelten figyelte a volán teljesítményét. Korábban az Noimo edzője voltam, így figyelemmel kísértem szereplésüket, ezen keresztül pedig az Ebelt is sikerült megismernem. Tudtam, hogy a bajnokságban szerepel egy magyar csapat is, a tárgyalások megkezdése után pedig kiemelten is figyeltem a volánt. 2 mérkőzésüket láttam, ez alapján egy jó játékosokból álló, sokra hivatott kerettel dolgozhatom. Hiszek abban, hogy mind játékban, mind eredményességben előrébb lépünk majd. Idősebb Bocskai Gábor, a Szapa-Fehérvár AV19 szakosztály igazgatója elmondta, mindenképpen olyan tréner szerződtetésében gondolkodott a szakosztály menedzsment, amely szigorúan és sok munkával vezeti helyes irányba a volánt. Nem egy beszélgetős edzőt igazoltunk, nem egy ilyen nyaksimogatós, dédelgetős olyan típusú embert, aki mondjuk a szülőnek álma, hogy a gyerekének olyan edzője legyen, ez pont inkább az ellentétes vonal lenne, de az én edzői múltamból is vannak olyan edzőkollégáim, meg amikor vezetővé váltam. Itt én nagyon sok, nagyon kemény edzővel dolgoztam együtt, és igazi sikereket és az igazi közös sikereket, barátságokat, azokat általában az ilyen nagyon kemény, morózus emberekkel lehetett elérni. Ez nem azt jelenti, hogy este ő egy asztalnál nem mosolyog, amikor megvacsorázunk és megiszunk a végén egy pohár sört. Itt arról van szó, hogy a munka van előtérbe helyezve, és az a legfontosabb. A fehérvári csapat 9. helyen áll az Ebelben. Tokai Viktor, a Szapa-Fehérvár AV19 csapatkapitánya kiemelte, ez a váltás hosszú távon a csapat játékában is hozhat változásokat. Most egyik pillanatra a másikra nem nagyon fog változni a stílus, de ami biztos, az az, hogy hosszú távon biztos, hogy fog. Az, hogy milyen irányba, az majd a szakvezetésnek lesz a döntése. Én azt gondolom, hogy egy jó alapanyag adott hozzá, és ő partner, mi partnerek vagyunk, úgyhogy ebből én azt gondolom, vagy hát legalábbis bízom benne, hogy ebből csak jó sülhet ki. Jan Nelibával egyenlőre március 31-éig kötött szerződést a fehérvári klub. Érkezhet még egy szakember majd az egyesülethez, jelenleg is tárgyalásban áll a Szapa egy olyan edzővel, aki Jan Neliba első számú segítője lehet majd a jövőben.